Turn down for what? Turn down for what? Hello, sziasztok, én Jordi vagyok, és nem bírok csinálni 3D-s intrókat, mert nem bírom letölteni azt az alkalmazást, beírom ide, hogy memes 3D, meme.editor, letelepítés, na. Oké, ezt addig megvágom. És itt ezt adja ki, hogy a memes 3D meme.editor alkalmazás nem lehet letölteni. Próbáld meg újra, és ha probléma továbbra is fennáll, itt kaphatsz segítséget, probléma megoldás. Hibakol 9, 6, 3, rámegyek erre. Jó, és ezt már megpróbáltam, nem lett jó. 5 óráig tölt, na ennyi is lett volna az videót. Ha tudtok segíteni, kérlek, dobjatok egy lájkot, és mondjátok meg kommentbe, hogy kell. Köszönöm. Sziasztok!